szurkoló brigádot. Újra itt vagyunk. És pénteki meccset közvetítek itt nektek, vagyis PFC és az USA összecsapása. Hogy? És megindul ott a gól! És ugye most bepótoljuk a meccseket, úgyhogy minden nap láthatok néhány meccset. Vagyis ezen a héten minden meccs. Ugyanúgy 5 órakor tudjátok ezeket a meccseket megnézni. Nézzük. 5-ös. Valában amíg. És itt mutatom, nagyon nagy gólöröm. Wolfgang rögte a gólt 43-assal. És itt is van a gól pillanat. Nagyon szép. És ott van a gól pillanat újra. Közelebbről, és ez egy értékelt gól. Csel. És most Haddad, ő is egy nagyon jó játékos, 51-essel. Gratulálunk. És nézzük meg a gólját. És nézzük, hogy a bíró hitelesnek találta. Remélem igen, mert innen hitelesnek látszik a gól. Most ezt nem akarom, hogy hol legyen, ezért a szünet. Igen, és folytatódjon is a meccs a félidő után. Nagyon sok taktikai megbeszélésen ment át a PFC csapata is. Most egy szép rugás jön befele a SES csapatától, és be is rúgták. A SES golyát nem mutatom, ugye? Paul 50-es számmal, szuper! Most nézzük meg most a gólját. Szuper! Most egy kicsit folytatjuk is a meccset. Nem baj, ha hosszabb tartalom. Ezt azért mondom. És most Haddad megint 51-jel. És nézzük meg újra a csodálatos gólját. És ez is nagyon szuper volt, mint a többi. És ha élvezitek a meccset, akkor nyomjatok egy lájkot, kérlek. És iratkozzatok fel, minden jó meccseket láthassatok. És itt van Tambudi 49-es számmal lőtte be a gólt. És csak 77. percben járunk. Ez fölé ment. És hangosítsátok telótokat, ahol nézitek képeteket. Most a SES jön egy bedobással. És ami öngól lett. És mi kezdünk. És 9-4 Paul góljával ér véget a meccs.